Üdvözlöm Önöket, dr. Vizi Zsolt budapesti háziorvos vagyok. Ezekben a videókban az Önök gyakorlati munkájában szeretnék segítséget nyújtani a Bodytech Med által gyártott iChroma 2 készülék szakszerű használatának a bemutatásával. A készülék fluoreszcensz és immuneszé módszerrel működik, lehetőséget biztosít humánvérből, vizeletből, székletből, illetve egyéb mintavételi lehetőségből több mint 50 féle vizsgálat elvégzésére. iChroma 2-es készülék rendszerellenőrzés. Maga a készülék gyárilag kalibrált, tehát nincs szükség a vizsgálatok elkezdéséhez új kalibrációra, viszont körülbelül 100 vizsgálatonként célszerű a rendszer kalibrálása. Ehhez egy System Check rendszerellenőrző kazettát biztosít a gyártó, amelynek része egy chip, amit belehelyezünk a készülékbe. Kiválasztjuk a kezdőképernyőn a zöld gombot, a QC teszt billentyűt. Majd a megfelelő rendszerellenőrző kazettát a készülékbe helyezzük. A Next gomb megnyomása után, valamint a Start elindításával a készülék elvégzi a rendszerellenőrzést, melynek eredményéről nyomtatott formában kaphatunk visszajelzést. Amennyiben a készülék mindent rendben talált, a vizsgálatokat folytathatjuk. Amennyiben az elhangzottakkal vagy a készülékkel kapcsolatban bármiféle kérdésük fölmerül, a lenti e-mail címen keressék a Kebio Fejlesztő Kft. Munkatársait.